Ez a mozgásérzékelős lámpa kerek egy hónapig bírta a strapát, idézőjelben a strapát. Abszolút nincs nagyon használva. Ha hátra jövök dolgozni, akkor szépen bekapcsolnak. Kettő az működik, mint eddig. Az meg teljesen meg van halva. És macerásabb hőszigetelés, meg lambériát, meg mindent bontani, mint maga a lámpa ára. Az a baj.